má mikrofón. Všetci ma počujete, nemusím veľmi kričať. Výborne. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia umenia, dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na otvorení výstavy She is a Story, prvej samostatnej prezentácii výtvarníčky, dizajnerky a ilustrátorky Zuzany Gálovej v jej rodnom Komárne. Zuzana, alebo Žužu, ako ju s obľubou volajú jej blízky, patrí k tvorivým osobnostiam, ktoré umenie nevykonávajú, ale žijú ho. Jej tvorba je organickým predĺžením jej pohľadu na svet, citlivého, vnímavého, ale zároveň praktického. Venuje sa maľbe, ilustrácii, grafickému dizajnu. Vďaka svojmu širokému záberu spolupracovala s reklamnými agentúrami, startupmi či rôznymi značkami. No napriek tomu si zachovala osobný rukopis a autentickú výpoveď. Jej tvorba, ktorú tu dnes máme možnosť vidieť, vznikla z hlbokej a dlhoročnej vášne pre umenie a krásno. Využíva tradičné výtvarné remeslo, no zároveň ho prepája s digitálnou tvorbou, a to s citom, eleganciou a bez povrchných efektov. Výsledkom sú maľby ilustrácie, ktoré ticho hovoria o sile, najmä tej ženskej, vnútornej, často nevidenej, no o to prítomnejšej. V ich pohľadoch, gestách a líniách cítiť pokoj, rozhodnosť, jemnosť a odhodlanie. Zuzana je výnimočne disciplinovaná a sústredená tvorkyňa. V začiatkoch svojej umeleckej činnosti tvorila najradšej večer, keď sa všetko stíšilo a spomalilo. Pustila si film, ktorý pozná, a nechala sa unášať do sveta tvorby. Dnes však tvorí za denného svetla, kedy farby odkrývajú svoju pravú tvár a ukazujú sa v tom najlepšom svetle. Vtedy vniká do sveta, kde sa dizajn, maľba, ilustrácia a emócia prepájajú do jedného vizuálneho jazyka. Krásneho a zároveň funkčného a zrozumiteľného. Výstava She is a Story má dve časti. Tá prvá je umelecká, autorská kolekcia malieb, ktoré stelesňujú Zuzanin pohľad na ženský svet, na jeho jemnosť, silu, hĺbku a ticho. Hovorí o ženách, ktoré nesú príbehy, možno nenápadné, ale dôležité. Príbehy, ktoré si zaslúžia byť videné a počuté. Nie náhodou Nie náhodou výstava nesie práve tento názov, ona je príbeh. Pretože každá žena má svoj príbeh a niektoré ho rozprávajú cez farby, línie a tvary. Druhá časť výstavy má edukatívny charakter a funguje ako inšpiratívny priestor na zamyslenie sa nad tým, ako žijeme a ako by sme mohli žiť vedomejšie. Žužu pomocou jednoduchej AR technológie oživila 20 grafických motivov svojej tvorby neudržateľných, svoje knihy neudržateľných, ktoré ponúkajú konkrétne typy, ako žiť udržateľnejšie, zodpovednejšie a ohľaduplnejšie. Niektoré nie cez moralizovanie, ale cez estetický zážitok, ktorý inšpiruje. Pár kusov tu máme aj so sebou, keby mal niekto záujem byť k našej planete férovejší a chce mať doma nádhernú knihu s pridanou hodnotou. Zuzana žije a tvorí striedavo na Slovensku a v Austrálii, kde sa často vracia a aj teraz už čo chvíľa do Sydney, čo je jej domov, miesto pri oceáne, ktoré jej dáva slobodu, pokoj a tvorivý impuls. No dnes sme šťastní, že je práve tu doma, v Komárne, kde sa s nami delí o videnie svojho sveta. Teraz poprosím kolegu. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves művészetkedvelők! Engedjék meg, hogy szeretettel köszöntsem Önöket a She is a Story című kiállítás megnyitóján, amely Zuzana Gálová képzőművész, tervező és illusztrátor első önálló tárlata szülővárosában, Komáromban. Zuzana, vagy ahogy hozzá közel állók hívják, Zsuzsu, azon alkotó személyiségek közé tartozik, akik nem csupán művészetet csinálnak, hanem a művészetet élik. Munkái természetes meghosszabbításai az ő világképének. Érzékeny, figyelő, ugyanakkor gyakorlatilag szemléletének. Festészettel, illusztrációval és grafikai tervezéssel foglalkozik.
Sokoldalúságának köszönhetően dolgozott reklámügynökségekkel, startupokkal, különböző márkákkal, mégis sikerült megőrizni a személyes kézjegyét és hiteles művészi kifejezését. Az itt látható alkotások hosszú évekre visszanyúló mély művészet iránti szenvedélyből születtek. Hagyományos képzőművészeti technikákat használ, melyeket digitális eszközökkel ötvöz, de ezt érzékel és elegánsan végzi, hatásvadászat nélkül. Ennek eredményeként olyan illusztrációk lépnek életbe, amelyek csendben beszélnek az erőről, különösen a női, belső, gyakran láthatatlan, mégis annál jelenvaló erőről. Tekintetükben, gesztusaikban és vonalaikban mesélnek nyugalomról és határozottságról, gyengétségről és elszántságról egyaránt. Zuzana kivételesen fegyelmezett és koncentrált alkotó. Művészi pályafutása elején legszívesebben este dolgozott, mikor minden elcsöndesült és lelassult. Ilyenkor választott magának egy filmet, amit már ismer, és hagyta, hogy megtekintése közben magáról ragadja a kreatív világ. Ma már inkább nappal alkot, amikor a színek a valódi arcukat mutatják, és a fény az igaz oldaláról világítja meg őket. Ekkor egy olyan világból lép, ahol a dizájn, az illusztráció és az érzelem egységes, vizuális nyelvé olvad össze, szépé, ugyanakkor funkcionálissá és érthetővé. A She is the Story kiállítás két részből áll. Az első, a művészi rész, egy szerzői illusztrációs kollekció, melyben Zuzana női világáról alkotott látásmódját testesíti meg. A női lét finomságáról, erejéről, mélységéről és csendjéről szól. Olyan nőkről szólnak, akik történeteket hordoznak. Talán látszólag jelentékteleneket, de valójában fontosakat. Történeteket, melyek megérdemlik, hogy lássuk és meghalljuk őket. Nem véletlen a kiállítás címe sem, She is the Story, azaz, ő maga a történet. Mert minden nőnek megvan a maga története, és vannak köztük, akik ezt színekben, vonalakban és formákon keresztül mesélik el. A kiállítás második része edukatív jellegű és inspiratív gondolkodásra ösztönöz. Hogyan élünk és hogyan élhetnénk tudatosan. Zsuzsu egyszerű AI technológia segítségével keltette életre a Neudržateľní, azaz Fenntarthatatlanok című könyvének 20 grafikai motívumát. Ezek konkrét tippeket adnak arra, hogyan élhetünk fenntarthatóbban, felelősségteljesebben és körültekintőbben, nem kioktató módon, hanem esztétikai élményen keresztül, amely inspirál. Néhány példány itt is elérhető azok számára, akik szeretnének igazságosabban bánni bolygónkkal, és egyben birtokolni egy gyönyörű, értékes könyvet. Zuzana felváltó él és alkot Szlovákiában és Ausztráliában, ahová hamarosan visszatér. Sydney a második otthona, egy tengerparti hely, amely szabadságot, nyugalmat és alkotói ihletet nyújt neki. De ma boldogok vagyunk, hogy itt van, itthon Komáromban, és megosztja velünk világát. Prepáčte, ale už sme naozaj krátke. Milá Žužu, ďakujeme ti za túto výstavu, za tichý, sústredený, no o to hlbší pohľad na veci, ktoré sú v dnešnom svete často prehliadané. Za to, že spájaš krásu s obsahom, dizajn s emóciou, žensko so silou. Toto výstave prajeme. Prajeme veľa vnímavých očí a otvorených srdc. Tebe, milá Zuzana, ešte veľa tvorivých momentov, nech už budú pri oceáne, alebo tu medzi Dunajom a Váhom. Kedves Zsuzsu, köszönjük ezt a kiállítást, a csendes, koncentrált, de annál mélyebb betekintését olyan dolgokba, amelyekre a mai világ gyakran nem figyel. Köszönjük, hogy a szépséget tartalommal, a dizájn érzelemmel, a nőiességet pedig erővel ötvözött. Kívánok a kiállításnak sok figyelmes szemet és nyitott szívet, neked pedig, kedves Zuzana, még sok alkotói estét, akár az óceán, akár a Duna partján. Nagy köszönet, igen, átadnám a szót Zuzanának, és majd Ďakujem veľmi pekne, že ste všetci prišli. Ja to asi to budem trošku skrátené. Ďakujem fakt, že
sme sa tu mohli takto stretnúť, lebo tak toto je pre mňa vzácne, že môžem v rodnom Komárne vystavovať prvýkrát, takže je to také, že ešte sa tam uzavrel a že môžem byť v týchto krásnych priestoroch, je to fakt veľká česť pre mňa a ďakujem aj Janke, že to pomohla zorganizovať a myslím, že mojim rodičom, že to som mali držali už pár rokov a tiež Peťovi za veškerú akože pomoc a teda ďakujem fakt, že vidieť všetky tieto akože tváre je pre mňa veľmi vzácne, lebo tu prídem na chvíľočku a že to je tak akože zryklika, áno, presne tak, zryklika a je to pre mňa vždy akože veľmi veľká česť, že ste tu všetci, takže ďakujem veľmi pekne. Povinnosti. Za kultúrny program ďakujeme Palivu Litavskému a Viktorovi Gerenčérimu, za spoluprácu regionálnemu osvetovému stredisku v Komárne a rodine Merešovej za poskytnutie priestorov a podporu, ktorú umelcom poskytujú prevádzkou týchto lukratívnych a dôstojných priestorov. Ďakujeme veľmi pekne. Milí priatelia, týmto považujeme výstavu za slávnostne otvorenú a pozývame vás na jej prehliadku a maličké občerstvenie. Ešte to kolega povie po maďarsky. A kulturális műsorért köszönet illet engem, és a regionális művelődési központot az együttműködésért, és nem utolsó sorban nagy köszönet a Méhes családnak, amiért támogatják a galéria által a művészeket. Kedves barátaim, ezzel a She is the Story kiállítást ünnepélyesen megnyitjuk. Szeretettel meghívjuk Önöket a tárlat megtekintésére, és egyúttal egy kis frissítőre is. Voľný program. Ešte Poli vám tu zahrá na záver nejakú peknú pesničku a kľudne tancujte, pozerajte, bude to taký odmaz. Keby som